Sziasztok! Üdv egy újabb heti Lidl bevásárlós videóban. Ma április 3 van, csütörtök, de amúgy nem a csütörtöki akciók miatt indultam igazából a Lidlbe, hanem ez így alakult. A mai napra fogyott el igazából tényleg szinte minden a hűtőből. Egy vagy kettő megkezdett felvágottunk van még, zöldségekből egy California paprika van még, úgyhogy tök jól beosztottunk mindent, mert picit több mint egy hét telt el, hogy utoljára Lidlben voltam. Na de akkor nézzük is, hogy miket vettem, és akkor a végén ismételten menüt tervezünk. Akkor a zöldséggyümölcs szekció, a szokásos banán. Most kivételesen vettem kivit is, mert egyrészt már nem is emlékszem, hogy mikor ettem utoljára, és pont valamelyik nap beszéltük, hogy már úgy ennénk valami más gyümölcsöt is, mint alma vagy banán. Úgyhogy most vettem ezt, picit szerintem várni kell még vele, mert egy picit úgy keményebbnek tűnnek, de jó lesz így akár esti nassoláshoz is. Kétféle paradicsomot vettem ezeket a fürtös paradicsomokat, ugye ezeket a nagyobbakat, illetve vettem ilyen kisebb koktélparadicsomokat is, mert ez majd az egyik főételhez fog kelleni. Vettem 2 csomag áfonyát, és ez meg majd egy sütibe fog kelleni, úgyhogy ezt nem így a reggeli zapkásánkhoz, hanem az összeset el fogom használni egy sütibe. Fagyasztott mangó a reggeli zapkásához. Áfonyánk fagyasztott, az van még szerintem egy fél zacskóval. Egy uborkát vettem, ez most nagyon jó áron volt Lidl Plusszal, hát hirtelen nem emlékszem, de azt hiszem 240 forint volt, de ide kiírom, hogyha esetleg nem úgy van, de a lényeg, hogy most tök jó áron volt. Nem vettem 2-t, attól függetlenül, hogy jó áron volt, mert nekünk egy uborka ez egy hétre elég, és amúgy meg nem szeretek így uborkát, nem tudom, 2 hétre feltározni, mert azért hamar meg tudnak fonnyadni, még a hűtőben is, úgyhogy csak egyet vettem. Vettem egy ilyen 5 darabos csomag tévépaprikát, ebből 2 majd az egyik főételhez fog kelleni, a többi meg majd a reggelihez. Almából most kivételesen ugyanígy Crimson Snow-t vettem, de csak 2 darabot, mert még 2 van, és most, hogyha van kiwi is, akkor nem vettem a szokásos 4-es, 5-ös darab almát, úgyhogy csak 2 jött haza. Vettem ismételten burgonyát, ezt a főzni valót, ebből hát 4 darabot, nem tudom, hogy mennyi súlyra most így hirtelen, de ez is majd ugyebár az egyik főételhez fog kelleni. Akkor sajtok, ismételten jött haza 2 darab mozzarella, egy feta, ez a koktélparadicsomos főételhez fog kelleni, 2 féle szeletelt sajt, ez az edamame és a gouda. Felvágottakból most úgy viszonylag többet vettem, de úgy láttam, hogy azért tud fogyni, de ha marad is, az se baj, mert mindig meg szoktam nézni, hogy ugye meddig jók, és hogyha még 2 hétig jó, akkor legalább jövő héten kevesebbet kell venni. Szóval vettem egyszer egy sertés párizsit, ez 200 g-os. Vettem egy ilyen csemege és paprikás szelet válogatást, erre volt kuponom a Lidl Plus alkalmazásban. Vettem 2 csomag csemege sertéskarajt, egy Schwarzwälder Schinkent, és 2 ebből a sült sonkából, a Pikoktól az volt írva, hogy ez új termék. Lehet, hogy már volt régebben, én nem láttam még, na mindegy, a lényeg, hogy most megvettem, hogy kóstoljuk meg. Kockázott, vagy hát csikozott bacon, az egyik, mindkét csomag fel lesz használva a következő egy hétben 2 különböző ételhez. Vettem 2 csomagot a sertéskarajból, ezek ugye 400 g-osak. Vettem savanyított káposztát, mert ugye pár nappal ezelőtt ettünk káposztás tésztát, és akkor a káposztáról eszünkbe jutott, hogy van egy étel, amit már 1000 éve nem ettünk, úgyhogy azt fogom elkészíteni, káposztás étel természetesen, de majd mondom később, hogy mi is lesz pontosan. Akkor egy ilyen kis üvegecske olivabogyó, a fekete fajta, egy csomaggal a sütőpapírból, főleg ugye a kenyér miatt van rá szükségem, de úgy szoktam, ugye, hogy amikor kiszedek egy ilyen lapot, azt elfelezem, és csak a felét használom fel mindig a kenyérsütéshez, így akkor egy kicsit azért spórolok vele, de ugye most sütöttem is az elmúlt időszakban, tehát emiatt is fogy, úgyhogy ezt most pótoltam. Hát és akkor a laktózmentes szekció leginkább, ugye egy doboz tej, még van egy fél ilyen sima laktózmentes tej, ezért most nem hoztam még egy zaptejet is, tehát bőven elég, hogyha most van még itt ez az egy tej így a következő egy hétre. 4 darabot hoztam a laktózmentes joghurtból, 2 hoztam ebből a túróból, mert az egyik majd a zapkásához fog kelleni, a másikat meg
egy főételhez fogom felhasználni. Vettem egy mascarponét, ez majd a sütihez fog kelleni, amit sütök a héten, amihez az áfonya is kellett. Akkor 2 dobozzal a tejföllel, mert kell majd a sütibe is, meg kell majd a főételbe is, úgyhogy 2 jött haza, és akkor jött haza egy doboz tojás is. És ezzel azt hiszem, akkor végigmentünk mindenen, mondom akkor, hogy mennyibe került, és hogy mi lesz a menü. Szóval összesen 24.110 forintot fizettem, Lidl Plusszal volt még plusz 230 forint megtakarítás, de alapban voltak itt akciós termékek, amiket vettem a Lidlben. És akkor mi is lesz a menü most az alapján, amit ugye láttatok itt. Tehát kezdjük azzal, ugye, hogy vettem a sertéskarajt, ebből a 2 dobozból, vagy csomagból, mind a 2-ből rántott húsit fogok csinálni, mert 1000 éve nem ettünk rántott húsit, és vettem ugye a krumplit, lesz hozzá burgonyapüré, illetve ezekből a zöldségekből, meg mindenből, ami van itthon, csinálok valami egyszerű kis salit hozzá, és ezt biztosan majd 2 napig fogjuk enni. Akkor a másik, ami miatt ugye vettem a fetát, meg ezt a koktélparadicsomot, ebből csinálok ismételten egy ilyen sült fetás paradicsomos tésztát. Ezt egyszer már láthattátok a csatornámon, és azóta nem is csináltam, és ugye amikor nézegettük a kis receptfüzetemet, akkor Ákos bökött rá, hogy na ez már régen volt, és hogy akkor együnk egy ilyet. Ugye tésztám az van itthon, mert a kiflis bevásárlás óta nem vettem tésztákat, és még mindig van, úgyhogy tésztát emiatt ugye nem kellett vegyek. Ezt tudom jól, hogy ez egy evésre el is fog fogyni, úgyhogy ezzel így tervezek. Akkor a másik, a savanyított káposzta, az székelykáposztához fog kelleni, és húst azért nem láttok itt, mert még van 1 kiló lapockám a mélyhűtőben, úgyhogy azt fogom felhasználni hozzá. És hát természetesen ugye a tejföl is fog kelleni, meg hát sütöm majd a kenyeret hozzá, úgyhogy ezt is biztos, hogy 2 napig fogjuk majd enni. És akkor a 4. fajta étel, az pedig túrós csusza lesz. És ugye ehhez vettem pluszban egy túrót, meg ugye a tejfölt, illetve ugye a békönt. Ezzel is úgy számolok, hogy 1 adagot csinálok belőle, és hogyha ugye emlékeztek múltkor, ugye a káposztás tészta miatt vettem ezt a... milyen tészta is ez? Ezt a fodros kocka tésztát, és abból ugye megmaradt még egy fél zacskó, hisz ugye a káposztás tésztához csak a felét használtam fel, úgyhogy gondoltam, akkor lehet túrós csusza belőle. Úgyhogy ezek lesznek úgymond a főételek, és a süti az meg egy ilyen áfonyás, citromos, mascarpónés, hát nem tudom milyen sütinek mondjam, de ilyen piskótaszerű sütemény lesz belőle, de egy kicsit ilyen szaftosabb, krémesebb állaga van. Ezt kinéztem amúgy ugyanígy Instán már nagyon régóta, és akkor ezt fogom megcsinálni a héten. Amúgy ezekről a receptekről, mint a múltkori citromos sütiről is, amit meséltem a múltkori bevásárlásnál, erről lesz egy külön videó teljesen, ahol ezt tesztelem, hogy ezek a sütik, amiket már nagyon régóta elmentettem, hogy ezek milyenek is, úgyhogy azt várjátok majd mindenképpen. Úgyhogy ez a menüterv a következő 1 hétre, nem tudom, mit gondoltak, van-e itt olyan, ami nektek is tetszik, ti is szeretitek, rég csináltátok már, és most esetleg kedvet kaptatok hozzá, írjátok meg kommentben, kíváncsi vagyok nagyon, de addig is én egyelőre elköszönöm tőletek, ha tetszett a videó, megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni következő videókról, akkor mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára, találkozunk a következőben, sziasztok!